Popeye a tengerész. Magyar hangok. Vizi György, Kofler Gizi, Farabó András. Charmez-vous français? Mademoiselle, szép jó estét, hölgyek. Oui, önök a csábítót hallják. Hajoljanak csak közelem, hadd csodáljam meg bámulatos szépségüket. Már látom szemük, mint a tiszta vízi forrás, melyen szikrázik a napfény. És az ajkuk. Ó, az az ajak vöröslő rubint, a virágba borult tarka mező, még az sem mérhető az önök káprázatos szépségéhez. De Oliva, kedvesem! Pist, Popeye! Nem hallod, hogy a csábító beszél? Ne szakítsd félbe! De Oliva, kedvesem, mi lesz a randinkkal? Ha jól emlékszem, arról volt szó, hogy ma este moziba megyünk. Ez a nyomorult Popeye már megint megelőzött. Surprise, mes chérie. Meglepetésem van az önök számára. Ma este önök közül az egyik szerencsés hölgyet randevúra hívom. Maradjanak tehát otthon, hölgyeim. Ki tudja, talán épp ön lesz az a szerencsés. Jó estét, hölgyeim. A bientôt. Gyerünk, Olival, lekészjük a filmet. Most nem lehet, Popeye. Ki tudja, talán épp engem hív randevúra a csábító. Bonsoir. Nem tudom, jó helyen járok-e. Itt lakik, kérem, Mademoiselle Oliva Ollali. Csak nem a csábító személyesen. Fáradjon feljebb. Én megmutatom Olivának, hogy én is tudok romantikus lenni. Oliva, egyetlenem. Mademoiselle Oliva Ollali, s'il vous plaît. Ide hallgass, Oliva! Ma, kedvesem! Többé semmi sem választhat el minket egymástól. Most, hogy így kettecskén vagyunk, itt az ideje, hogy egy magnifik csókkal levegyem a lábáról. Oliva, egyetlenem, hát nem emlékszel? Ma estére randit beszéltünk meg, te meg én. Na, Popeye, nem vetted észre, hogy a csábítóval beszélgettem? Drágám, sétáljunk egyet a gyönyörű holdfényes éjszakán. Na, álljon meg a menet! Ma nekem van randi Olivával! Jól értem, csak nem párbajra hív Mademoiselle Oliva kegyeiért! Tőlem? Te akartad? És tényleg párbajoznak érted? Istenem, milyen romantikus! Csak válasz! Köszönöm! Engard! Spenót. Csalóbb az ember, ez Pluto!
Spenót. Ó, oh, Mademoiselle Oliva, megtisztelne vele, hogy velem tölti az estét? Ha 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 ha